Kevés játék van, ami akkora szabadságot ad nekünk, mint a Minecraft. Ebben a világban szabadon gyűjtögethetünk, küzdhetünk meg ellenfeleinkkel, vagy építhetünk kedvünkre, napkeltétől napjuktáig. Emlékszem, mikor először próbáltam a játékot, le sem tudtam tenni. Napi 8-10 órát simán beletoltam, heteken keresztül. Amikor feléptem az első Minecraft szerverre, az olyan fenomenális élmény volt, amit azóta sem sikerült újra átélnem. 2011-et írtunk. Akkoriban jött ki a játék. Még alig volt pár elérhető szerver Magyarországon. Azok is többnyire sima SMP szerverek voltak, hiszen még a pluginok is alig jelentek meg. A kezdetekkor még kreatív mód sem volt a játékban. Bármelyik szerverre csatlakoztál föl, azt érezted, hogy egy kis közösség részévé váltál, ahol mindenki egymásért és egymásra játszik egész álló nap. Nem számított, hogy valaki 10 vagy 20 éves, csak a játék szeretete. Rengeteg jó közösséghez volt szerencsém az évek alatt. Viszont az idő elteltével valami nagyon megváltozott. Szeretett játékom, amivel csak páran játszottunk, világ legnagyobb és legnépszerűbb játékává nőtte ki magát. A szerver közösségek is örökre megváltoztak. A régi, tenni akaró csapatok helyett megjelentek a pénzéhes óriás vállalatok, akiknek az egyetlen célja az volt, hogy a lehető legtöbb pénzt keressék ezen a hatalmas lehetőségen. Szépen lassan az autentikus Minecraft közösségek, amiket ismertem, korban áldozatul estek cégek vagy youtuberek által futtatott arctalan gigaszervereknek, és ezek a szerverek folyamatosan gazdagodtak. Egyre nagyobbak és erősebbek lettek. Egy idő után már esélye sem volt ellenük senkinek. És itt elveszett a Minecraft lelke. Megindult a Minecraft játékosok összes pénzének kisajtolása a nagyobb profit érdekében. Mára már odáig jutottunk, hogy kb. Egy szerver sincsen, ahol ne lehetne valamilyen formában pénzt költeni. Vagy rangokra, vagy itemekre. És ez érthető is, mivel drága a hosting. De sajnos a nagy szerverek rájöttek, hogy ez a pénz nem csak a szervereik fenntartására, hanem bármi másra is elhasználható. És így az elvárásaik is sokkal nagyobbak lettek. Megindult a játékosok összes pénzének kisajtolása a nagyobb profit érdekében. Mára már odáig jutottunk, hogy kb. Szerver sincsen, ahol ne lehetne valamilyen formában pénzt költeni, vagy rangokra, vagy itemekre, vagy valami másra, amivel előnybe kerülsz a többi játékoshoz képest. És persze minden szerver fenntartása pénzbe kerül, de amikor egy-egy rang akár $500 is kerül, akkor ez már régen nem erről szól. Kizárólag az a cél, hogy a lehető legtöbb pénzt kisajtolják a játékosokból. Nézz körbe a szervereken. Mindegyik tele megvásárolható rangokkal, ládákkal vagy itemekkel. Arról nem is beszélve, hogy az egész Minecraft EULA tiltja, hogy pénzért az egyik játékos olyan dolgot vehessen, ami előnyhöz jutatja a szerveren. De mi is az EULA? Az EULA a Minecraft End Users Agreement, egy szerződés a Minecraft és a Minecraft felhasználók között. Arról, hogy milyen feltételekkel használhatjuk a játékot. Nem szeretném részletesen átbeszélni, mert mint minden megállapodás, ez is unalmas. De a fontosabb dolgokat elmondom. Ne próbálj pénzt csinálni abból, amit mi csináltunk. Minden, amit csináltunk, legyen általánosan elérhető. Ne tedd lehetővé, hogy bizonyos játékosok unfair előnyben részesüljenek másokhoz képest. A legtöbb szerver mind a 3 pontot rendszeresen és tudatosan megsérti. Továbbá van egy olyan kitétel is, hogy nem adhatsz el semmilyen illegális dolgot a szervereden. Rengeteg szerver tudatalatt is megsérti, mivel Minecraft felhasználók nagy része kiskorú, így minden láda, lootbox vagy random esélyjeleső cucc szerencsejátéknak minősül. A gyermekeknek nem lenne szabad szerencsejátékban részt venniük. De persze, ez a készítőket egyáltalán nem érdekli, vagy eszükbe se jut. De beszéljünk a ládákról. Ó, a ládák, amikhez kulcsot kell szerezned. De persze, nem akarsz órákat farbolni. Miért is tennéd, hogyha meg is veheted őket? Persze nem garantált, hogy az item, amit szeretnél megszerezni, bennük lesz. Sok esetben a szerverek olyan kevés esélyt adnak egy-egy itemre, hogy majdnem lehetetlen ezt megszerezni. De persze fizetsz érte, így mindjárt más a helyzet. Azt azért szeretném megjegyezni, hogy a szerencsejáték gyermekek számára nem minden országban illegális. De van olyan ország, ahol mondjuk bármilyen játékban lévő szerencsejáték teljes mértékben illegális, bármilyen lootbox, vagy bármilyen ilyen unfair előnyhöz juttató cucc. Bármi, ami szerencsétől függ. És a Minecraft szerverek ezt is simán abuzolják és használják, annak érdekében, hogy a lehető legtöbb pénzt termeljék. De beszéljünk az igazi kihasználásról. Nevezzük ezeket pump and dump szervereknek. Ezek általában Faction, Skyblock vagy Prison szerverek, tekintve, hogy ezekhez a játékmódokhoz kell a legtöbbet grindolnunk, ha sikeresek szeretnénk lenni bennük. Első lépés. A készítők hatalmas hype-ot idéznek elő, valamint minden lehetséges platformon hirdetik a szerverüket, akár még fizetnek is.
a szerver hirdető oldalaknak. Sok esetben hatalmas, akár több ezer fős Discord közösségeket is létrehoznak a szervernyitás előtt, ahol sok esetben mindenféle jutalmat kapsz, ha megosztod a szervert, meghívsz 10 embert, hogy csatlakozzanak. Majdnem mindig fizetnek youtubereknek, hogy megosztják a szerver trailert, hype-ot készítsenek a szervernek. Sokszor hatalmas pénznyereményeket hirdetnek meg azoknak a játékosoknak, akik egy adott season után vezetik a szerver ranglistát. Persze ebből semmi is igaz, de erre majd később visszatérünk. Egy szóval hatalmas energiát és rengeteg pénzt ölnek abba, hogy minden lehetséges platformon elérjék az embereket, és hype-ot generáljanak a szerverükhöz. És ha most kérdeznéd, hogy mi a második lépés, hát ez a trükk. Nincsen második lépés. A szerver megnyit, rengetegen játszanak rajta, viszont többet a fejlesztők nem foglalkoznak vele. Nem foglalkoznak a bugokkal, nem frissítenek semmit, és innentől kezdve nem érkezik újítás a szerverre. Így pár hét vagy pár hónap alatt ki fog halni. Minden játékos, aki játszott, elmegy. De ez miért is jó nekik? Ezek a szerverek csak a hype alatt beszedett hatalmas mennyiségű pénzre mennek. Ha te szeretnéd megnyerni a pénzdíjat, akkor le kell győznöd mindenkit. Viszont, mivel pénzért akárki hatalmas előnyhöz juthat, így esélytelen vagy a versenyben, ha te nem költesz pénzt. Majd miután teljesen kiüresedik a szerver, a játékosok a frissítések hiánya miatt odébb állnak. Sok esetben semmit nem fizetnek ki a szerver nyertesének, hiszen az elvileg sikertelen volt. Ha mégis adnak pénzt, akkor természetesen a szerveren elkölthető pénzben fizetnek. De minek költeni egy halott szerverre milliónyi játékpénzt? Értéktelen az egész. A tulajdonosok pénzüknél vannak, te megfuthatsz utánuk. És ez még csak a kezdet. Leállás után sokszor kitalálnak valami okot, hogy miért zárt be a szerver. Hogy visszanyerjék az emberek bizalmát. Még egyszer lehúzhassák őket. Vannak olyan szerverek, amik egészen odáig mennek, hogy új réven kezdik el az egészet. Új szerver, új weboldal, ugyanaz a lehúzás. És ez addig megy, amíg az emberek elhiszik, amit mondanak. Persze a weboldalukon csak azt látod, hogy mennyire köszönik a támogatást, és hogy jobbá teszel a közösséget. Persze, te vagy az egyetlen, aki pénzt és energiát öl a szerverükbe. És mivel a készítők pontosan tudják, hogy a játékosok nagyja 18 év alatti, így a szülők fogják fizetni a vásárlást, így a weboldalukon mindent megtesznek, hogy elrejtsék a pay-to-win részt. És arra hegyezzék ki a dolgot, hogy pénzfizetésért javítani lehet a játékélményt. És bármennyi pénzt ígérnek neked, ők mindig jobban fognak járni. Ház mindig nyer. Az örökké valóságig folytathatnám a felsorolást, de a legtöbb lehúzást szerintem már ti is ismeritek. Viszont ti is segíthettek. Osszátok meg ezt a videót minél több emberrel, hogy eljusson mindenkihez, hogy ez így nem mehet tovább. Túl sokáig hagytuk, hogy a szerverek kihasználjanak minket. Kérlek, segítsetek terjeszteni az igét. Együtt jobbá tudjuk tenni a Minecraft multiplayert. Hogy olyan legyen, mint régen. Remélem tetszett a videó, iratkozz fel és hagyj egy kommentet. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnézted. Szia!